Szuper, jó reggelt mindenkinek. 2 perccel ezelőtt szembesültem, hogy még sincsen akkora csúszás, úgyhogy mindjárt összerántom magam. Ha valakivel még nem találkoztam, akkor Zala Mihálynak hívnak, és a Ernst & Youngnál vagyok technológiai kockázatkezelési és kibervédelmi partnerim már, hát ez most már a 9. évem. Úgyhogy, ahogy egy klasszikus mondta, az idő múlik, van, ami meg nyúlik, de ezt most nem lenne szalonképes. Ugye az lenne a feladatom, hogy mondjak egy pár gondolatot arról, hogy körülbelül mit látok én előre egy pár évre, mondjuk ilyen 5 évre, és hát nyilván nem csak a magam gondolatai vannak benne, hanem azok a tapasztalati megélések, amiket láttam az elmúlt időszakban, meg amiket munkákat végeztünk, meg amiket végzünk. És hát ennek alapján gondoltam, hogy összeteszek egy pár szlájdot, és elmondom azt, hogy mi ezt hogy látjuk. Ugye az bizonyára tudjátok, vagy láttátok, hogy most már 4 regisztrált auditor van ebben a NIS 2-be. Ugye ez csak egy elem, ez a NIS 2. És ebben a NIS 2-ben mi most alapszintre kandidáltunk, nem azért, mert mi alapnak gondoljuk magunkat, hanem azért, mert most csináltunk telephely-biztonsági tanúsítványt, most kerültünk be az Alkotmányvédelmi Hivatalnak a úgynevezett 271-es számú sérülékenység vizsgálattal foglalkozó irányadó, vagy nem is irányadó, hanem egyáltalán meghatározó jegyzékére. És hát egy folyamaton végigmentünk, úgyhogy ilyen se volt még, hogy egy Big Four-nak TBT-je van, meg nemzetbiztonsági ellenőrzöttsége, de hát elvégeztük, gondolván arra, hogy egyrészt lesz ebből bevétel, ebből kimaradni szakmailag sem nagyon célszerű. Úgyhogy ebből a szemszögből szeretnék beszélni, és elmondanám azt, hogy körülbelül mi mit látunk, és majd el fogom mondani, hogy milyen területekkel foglalkozunk, és azokon mit látunk. Az első nagyon meghatározó tényező a következő évekre, ezek a különböző szabályozások. Ugye az első, amit látunk itt az ábrán, ugye az a DORA, ez a legnagyobb szívás és a legszigorúbb szabályozás, ami létezik. Ugye ez szintén januárban fog hatályba lépni, akár csak a NIS 2. Egy nagy nehézség van vele, hogy még mindig nem jelent meg minden szabályozási elem. Tehát nekünk van most is egy projektünk, erősen küzdünk azon, hogy szeptember végére le tudjuk zárni legalább ezt a szakaszt, és akkor lehetőleg a másodikba, ha egy mód van rá, nem is biztos, hogy benne kellene lenni, mert ugye októberben még mindig ki fog jönni több száz oldal, amit bele kéne építeni a felkészülésbe. Ugye Magyarországon most már nincs annyi pénzintézet, mint volt régen, de kétségtelen tény, hogy még mindig ott a 30 körül járunk. De hogyha megnézzük a bankholdingot, az még mindig 3 darab bank, csak össze van húzva, és ugye a 3 torony belül azért még mindig 3 torony. Tehát ez a DORA olyan felkészülést jelent, amit én el nem tudok képzelni, hogy föl lehessen rá készülni teljes mértékben. Nem csak a bankok vannak benne, biztosítók, és még nagyon sokan mások, akik alkuszi tevékenységet folytatnak. Tudok olyan NIS 2-es mezőgazdasági gyártót, aki azért került bele a DORA-ba, mert van alkuszi tevékenysége, még ha melléktevékenység is. A NIS 2-t már ezzel fölül is írták, tehát vannak eléggé furcsa logikának ellentmondó szabályozások, de hát ha a szabályozást így írták meg, akkor ez van. Ez a DORA ez olyan szigorúságú, hogy igazából a pentestet, amit bejelentés nélkül, illetve nem igaz, mert egy embernek fognak szólni a pénzintézetnél, vagy a ügyfélnél, senkinek titoktartási kötelezettség mellett nem lehet egy szót sem mondani róla, és gyakorlatilag kívülről külföldiek fogják elvégezni a pentestet, bármilyen eszközt használhatnak, a DDoS-tól a social engineeringig bármit. Tehát ez a DORA ez egy nagyon meredek dolog. NIS 2. De ugye a pénzintézeket, most már kezdem őket sajnálni, nagyon sokáig nem sajnáltam őket, most már azért kezdem őket sajnálni. NIS 2. Ugye megoszlanak a vélemények, még egy pár hónappal ezelőtt nagyon sok ügyfelünk mondta, hogy ez csak egy szivatás, ez csak egy lenyúlás, meg bla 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 bla. Én azt kell, hogy mondjam, hogy
Szerintem tök jó, hogy van. Nem azok miatt, akik egyébként felkészültek, szoftverfejlesztők, nagyon nagy üzemeltetők, vagy nem tudom én, energetikába dolgoznak, nem mint hogyha az energetikai cégek olyan hű, de előre járnának, de azért előbbre járnak valamivel az átlagnál, minden hibájuk ellenére, de jelenleg olyan 3600 cég regisztrált, valószínűleg ez 4-5 ezerre azért majd ki fog nyúlni elég gyorsan, és a többségüknél nagyjából semmilyen felkészültség nincsen. Arra tökéletes lesz ez a NIS 2, hogy egy átlagos felkészültséget és mindset váltást elérjünk, és ez már most érződik. Nekünk az eddigi felkészítési ügyfeleinknek a kb. 80%-a élelmiszergyártó. Ilyen-olyan szabályzataik többségében azért szoktak lenni, de az látszik, hogy ez egy jelentős változást fog majd hozni. Van olyan cég is, ahol például elmentem valakihez, és amíg vártam a ügyvezetőt, addig megnéztem a vendég wifi-t meg a jelszót, beléptem, nyomtam rá egy szkent, azt mindjárt belefutottam 5 darab SCADA-ba, meg Manyikának, meg Pistikének a ilyen-olyan telefonjába. Tehát ez a Bring Your Own Device, SCADA, minden szar rajta volt, tehát nyilván ezeket föl kell számolni, meg kell szüntetni, tehát egy jóval nagyobb biztonságot fog majd eredményezni. Mielőtt tovább mennék még a többire, még egy gondolatot engedjetek meg. Ugye, aki ismer régebbről, tudja, hogy a Nemzeti Biztonsági Felügyeletet vezettem még, amikor 2010-től ugye a kibervédelmi törvényt, meg stratégiát, meg mi egymást elkezdtük összekodifikálni, óriási vitákkal, ugye fölülírta az élet, ugye, amit akkor nem engedtek megcsinálni, és egy szűk keretszabályozás vagy kerettörvény volt, ma már az élet sokkal többet követel meg. Akkoriban volt egy ismerősöm, aki a Fehérházba dolgozott, még az első Obama adminisztrációban kiberkoordinátorként. Ez a hölgy, ez a második menetben már az Obamáéknál nem kapott szavazatot, elment, csinált egy saját tanácsadó céget. Ugye, mint általában az ilyen tanácsadók, ő is kitalálta, hogy mi lesz az, amit csinálni fog. Azt találta ki, nyilván csinált egy saját tanácsadó céget, és egy évig minden energiáját arra fordította rá, hogy 20 darab, tehát a G20-as országok körében elkezdett annak utána kutatni, hogy melyiknek mekkora vesztesége van mérhetően, tehát közvetlenül a kibertámadásokból. És kiderült, hogy ezek azért mégiscsak a fejlettebb országok, a GDP arányosan 2% volt az, amiről bizonyítottan lehetett tudni, hogy egyébként valamilyen támadás okozta. Most azóta eltelt egy ilyen csekély 12 év, úgy gondolom, hogy ez a szám azért a 2 számjegyet minden bizonnyal eléri, de az, hogy ez pontosan mennyi, ezt nyilván sose fogjuk megtudni, de egy biztos, hogy ezek az arányok egyre durvábbak. Tehát az, hogy lett egy NIS 2, és mondjuk egy Németország még dobogós volt talán az első 10-be, de hát nyilván egy Svájc, vagy most EU-n kívülről beszélek, de egy csomó mindenben azért benne vannak, vagy a közép-kelet-európai országok, egy Lengyelország, nem tudom, a labdában nem rugott az első 20-30-ba, kármérték tekintetében, de hogyha az Európai Unió tagállamait vesszük, és azok által elszenvedett károkat nézzük, akkor masszívan az első 3-ba benne vagyunk. Tehát, hogyha vesszük az Egyesült Államokat, Oroszországot, netán Kínát, akkor itt kb. Lefőtt minden, tehát ez egy nagyon lényeges tényező. GDPR ugyanez a kategória, van arról hír, ugye NIS-ről tudjuk, hogy volt egy leánykori nevén NIS, illetve most már NIS 1-nek hívjuk a régi szabályozást. Ugye nem sikerült, ezért szigorítottak rajta egyet. Lehet hallani arról, hogy a GDPR-hoz is hozzá fognak nyúlni. Tehát amikor a dinnyárusokból kialakult szakértők, meg a ügyvédi irodák, meg nem tudom ki mindenki mindenhez szakért, és nyilván persze hát fognak egy üzleti nist, és abban megpróbálják eladni magukat. Tehát itt is valamilyen konkrétumot ki kell találni, hiszen a GDPR felkészülés az gyakorlatilag mérhetetlen.
Van egy AI act-ünk, ugye itt kint beszélgettünk itt többen, és hát ugye ez a mesterséges intelligencia, ez egy nagyon trendi téma, nyilván szabályozni kell. Olyan gigantikus újdonságok nincsenek benne, ugye emlékszem, amikor 10 éve megkérdeztek egy ilyen akkoriban szuper számítógépet, hogy mondták, hogy az ember mit szokott fogyasztani, és akkor mi lenne a legideálisabb árban, meg táplálék bevitelbe egy ember számára, és akkor a gép kidobta, hogy 26,5 liter teljes kávé. Tehát ez úgy kb. Mutatja, tehát hogy a tanuló modell hogy fog sikerülni, meg milyen hülye adatokat viszek bele az egyébként rendelkezésemre álló platformokba, ez nagyon sokat fog rajta változtatni. Egy biztos, hogy fölülír mindent. Egyébként nekünk az EY-ban van egy saját mesterséges intelligenciánk, nem is használjuk csak bizonyos zárt célokra. Ajánlatot írni például kurva jól tud. Mi ezt itt Európában nem tehetjük meg. Az Egyesült Államokban egyébként meg tudja írni az ajánlatot nagyon frankon, nyilván át kell nézni, hogy rendben legyen, de amikor az ember egy alapos anyagot meg akar írni, akkor ez úgy nagyon jól tud lenni, viszont commerce dolgokra ez az AI nem használható. Hogy ennek majd mi lesz a jövője, ezt majd meglátjuk. Nyáron Tusnádon hallgattam egy vitát, ahol felsőoktatási szakértők, rektorok, meg nem tudom kik vitatkoztak azon, hogy a mesterséges intelligenciát szabadjon-e használni a felső oktatásba-e vagy sem. Hát elég jól összevesztek, de a végén megállapodtak azért mégiscsak abba, hogy használni kell, mert ha nem a jövőre készülnénk, akkor meg lehetne tenni, hogy elengedjük, de ezekkel foglalkozni kell. Lényeg, hogy ezekkel a szabályozásokkal a következő 4-5 évben biztosan találkozni fogunk, biztosan ki fogják a napjainkat tölteni. Ha belegondolunk a GDPR-ba, azért már eltelt egy csekély 6 év, amióta bevezetésre került, és még mindig nem csengett le, sőt valószínűleg szigorítani kell rajta. Tehát ezek a szabályozások itt lesznek a nyakunkon. Ugye, hogy fognak kinézni a trendek a kiberbiztonságban? Ezen is sokat lehet gondolkodni. Mielőtt összeraktam ezeket a szlájdokat, nyilván utána olvastam, hogy ki és mit ír az interneten. Persze ide rakhattam volna, mit tudom én, 8-10 különböző elemet, nem tettem ide, azon egyszerű oknál fogva, mert elkezdtem gondolkodni, tehát valami olyasmit kéne nézni, ami közérthető, nem túl bonyolult, nem rakunk bele ilyen nagyon nagy varga betűket, hogy még ez is legyen benne, meg az is legyen benne. Tehát a teljesség igénye nélkül ez a legleszűrtebb része a technológiai trendeknek, amit mi gondolunk. Ugye az első nyilván a mesterséges intelligencia és a gépi tanulás, ennek nagyon sok eleme van, azt tudjuk, hogy programkódot lehet íratni AI-jal, nagyon remekül meg fogja írni, valami lesz belőle, nagyon jó eséllyel működni is fog. Kérdés, hogy ez így jó-e vagy nem. Nyilván nagyon sokan használnak ilyet, és nem is biztos, hogy egyébként baj. És azt is lehet tudni, hogy támadásra is lehet ezeket használni. Tehát social engineeringre is lehet ilyet használni, lehet támadási vektorokat építeni vele, lehet egyébként valószínűleg nagyon remekül támadásokat is csinálni belőle. Az ötletet az adta már évekkel ezelőtt, hogy nyilván használ az ember Nessus-t, meg Burp-öt, meg Nmap-et, meg mit tudom én miket, és ugye kihány magából, nem tudom hány 100 vagy 1000, attól függ mekkora melóról beszélünk, találatokat, aminek egyébként a döntő része fals pozitív, ugye, amiket ki kéne szelektálni, és akkor felvetődött az ötlet, hogy lehetne ebből úgy elkeveredni, hogy ezeket így kikerüljük, ne kelljen ezzel foglalkozni, mert aztán utána kézi munkában az ember még talál egy csomó találatot, amit egyébként az automata nem talál meg. És akkor jött az ötlet, hogy próbáljuk meg ezt automatizálni, eddig nem sikerült, el tudom mondani, hogy így kb. Így nem tudom megmondani, hogy hol lesz a vége, de ugye a aktusnak kb. A végkifejleténél járunk, hogy saját eszközt tudjunk használni pentestre, mert ugye milyen a magyar piac, éretlen, ami annyit jelent, hogy
kétfős vagy egyfős cégtől a Big Four-ig az égvilágon nagyon sokan csinálnak pentestet, vagy mondják, hogy ők csinálják. Aztán, hogy most ki vállalkozta, honnét, meg hogyan, az egy részletkérdés. Tehát van egy skála, és mindenki ugyanabba versenyzik. Mert a magyar piacon Security Operations Center-t eladni, a magyar piacon Cyber Threat Intelligence-t eladni, és még nagyon sok minden mást marha nehéz, vagy egyáltalán szinte lehetetlen. Tehát mindenki a alsó polcon próbál versenyezni, a nagyok is. Hogy tud versenyben maradni valaki, hogyha AI-jal mondjuk, vagy annak a támogatásával össze tud rakni valamilyen platformot, akkor úgy, hogyha az úgy van megírva, hogy viszonylag kevés munka legyen vele, akkor lehet versenyezni az egy-két fős cégekkel is. Tehát nyilván át fogja írni. Rengeteg olyan termék van, például mondok egy olyat, hogy transferárazás. Ugye az EY-ban évekkel ezelőtt csináltak egy transfer pricing tool-t, abban a pillanatban egyébként versenyképes lett a cég bárkivel szemben is. Előtte meg kínlódtunk, hogy hát a mi rezsi óradíjainkkal, meg nem tudom milyeinkkel nem tudunk olyan díjat mondani, amivel versenyképesek legyünk. Azt fogja megfizetni, akinek számít, hogy kivégzi. Tehát ennyit a mesterséges intelligenciáról, tehát támadásra, védelemre valószínűleg nagyon erős behatása lesz, és ugye a következő 4-5 évben el fogunk oda érkezni, hogy egyébként ez felhasználásra kerül, ebbe én egészen biztos vagyok. Zero Trust architektúra. Ugye hála Istennek kezdünk odáig eljutni, meg a NIS2, meg a DORA nagyon nagyot segít benne, hogy az ellátási láncot, meg a beszállítóinkat valamilyen szinten mégiscsak ellenőrizzük, és eljussunk oda, hogy ne az legyen, hogy mindenki ugye grasszál, meg mászkál a rendszereinkbe, és akkor azt csinál, amit akar. Tehát egyre inkább kezdenek kialakulni azok a struktúrák, amik egyrészt a kontraktorjainkra is vonatkoznak, de nagyon-nagyon fontos, hogy akár a felhőstruktúrákba, akár valamilyen más által összeállított és beszállított technológiai rendszerben is ezt a Zero Trustot érvényesíti. Valószínűleg erre nagyon nagy szükség van, egyre kevésbé lesz meg a bizalom. Ugye hallottam még 1-2 éve olyan előadást, hogy majd itt mindenki összeborul mindenkivel. Én ezt nem így gondolom. Tehát valószínűleg, aki majd egyszer rajta veszít egy ilyenen, az mindent el fog veszíteni. Ugye emlékszünk azokra, nem akarok neveket mondani, voltak ilyen nagy hálózati cégek, akik már nem tudom hány körben kellett a nagy leégés után a nevüket megváltoztatni, és hanyatszor kellett nekifutni ahhoz, hogy a piacon meg tudjanak maradni, irdatlan veszteségek mellett. Tehát ez valószínűleg ezt a térképet felül fogja írni. Felhő alapú biztonsági megoldások. Volt olyan előadásom 10 évvel ezelőtt, én régen nagyon felhő ellenes voltam, igaz, hogy a felhőszolgáltatók zöme, főleg a kisebbek simán el tudták hagyni úgy az adatainkat, hogy soha többet nem lett meg. Ez az időszak megváltozott, valószínűleg magával a felhőszolgáltatóval szembeni támadásokban az ő védelmük lényegesen szilárdabb, mint egy átlag vállalaté vagy ügyfélé, azon egyszerű oknál fogva, hogy folyamatosan kapják az ívet most már elég régen. Tehát érdemes megvizsgálni, hogy milyen védelmi intézkedéseket lehet ezekbe beleépíteni, hogy most ez Magyarországon hogy fog festeni, hogy az SAP-sokat belekényszerítjük, SAP usereket ugye belekényszerítjük abba, hogy úgyis felhő használók legyenek, és hogy kik azok, akik nem használhatnak felhőt, mert hogy egyébként Magyarországon saját magyar privát felhő szolgáltatás ugye nem annyira létezik, bár sokan mondják, hogy van itt, meg van az ott, de ezt most hagyjuk. Lényeg a lényeg, hogy ebbe Magyarországon lehet, hogy ez nem olyan gyorsan fog lezajlani, de valószínűleg itt is előbb-utóbb, ha más nem, gazdasági érdekekből is el kell ide jutni. Ugye kvantum, számítástechnika és kiberbiztonság, hát ugye ez fölülír nagyon sok mindent. Itt elsősorban a kriptográfiára kell gondolni.
Kollégáim közül van egy-két kriptográfus, és már egy pár évvel ezelőtt vizsgálták azt, hogy egy nagyobb teljesítményű számítógéppel mit lehet elkövetni, és bizony nagyon könnyen lehet jelszavakat törni. Itt most nem arra kell gondolni, hogy 2 perc alatt mindent föltörünk, arra kell gondolni, hogy hova fog ez vezetni mondjuk szótári vagy már máshol használt jelszavak esetében, hogy egy nagy teljesítményű számítógép hogyan fog tudni valamit föltörni. És nagyon sok rejtjelzési szakértő foglalkozik azzal, már most is, hogy ezekre az esetőségekre egyébként milyen jelszavazást, vagy milyen védelmet kellene kitalálni. Milyen hatások várhatók a szervezetekre? Hát ugye szerintem most megint nem mondtam ilyen nagy csodák, vagy nem tettem ide nagy csodákat, inkább csak strukturálni próbáltam a gondolataimat. Ugye növekedni fognak a megfelelési költségek. Hát marha nagyot mondtam, ugye DORA felkészülés istentelen sok pénz, nagyon sok pénzbe fog kerülni, de a tét nagyon nagy, mert majd az Európai Központi Bank szerződi le azt a pentestert, aki egyébként rajtunk majd addig fog gyakorolni, amíg célt nem ér. A NIS2-nél ugye lehet fizetni hatósági díjat, lehet fizetni az auditot, lehet fizetni a felkészülést. Aki még fölélövi a osztályba sorolását, az még többet fog fizetni, mert ugye alapnál legalább pentest nem kell, meg valószínűleg alacsonyabbak lesznek az audit díjak, majd a jelentősnél, meg a magasnál meg még nagyobb audit díjak lesznek, meg majd ahány EIR lesz ezekbe besorolva, majd annyiszor kell beszorozni a pentest díjjal. Nyilván, ha hatósági díjat tesznek rá, akkor is. Ha a hatósági díj nem éri meg, hogy valaki ezt a munkát végezze, akkor nem fogják elvégezni, tehát nem fogják elvállalni. Ugye lehet most is látni, hogy hány auditor van. Olyan nagyon számottevően több nem, illetve én úgy tudom, hogy olyan 50%-kal lesz több, de lehet, hogy de ha elérjük a 10-et, akkor is 4-5 ezer céget leauditálni kb. Képtelenség, a pentest részét meg pláne hagyjuk. Nagyobb hatása lesz ennek az egésznek a kiberbiztonsági struktúrára, én úgy gondolom. Tehát azokkal a cégekkel, ahol felkészítésben jelenleg dolgozunk, és azt kell, hogy mondjam, hogy a gap assessment a 10%-át, ha kiteszi a jelenlegi portfóliónknak, egyszerűen nem áll rendelkezésre az a szintű szabályzó rendszer a cégeknél, amit egyébként a NIS2 megkövetel. Nyilván ez is egy nagyon nagy kultúraváltást fog elindítani, és ami nagyon jó hír, hogy legalább a középméretű cégeknél, most ez a 10 millió eurós árbevétel, vagy 50 fős munkáltatói létszám, ugye ez az alja, tehát legalább ez valahogy el fog majd terjedni, és valami lesz belőle. Hova tovább mondok egy mást, ugye nagyon kevés a szakember, ugye úgy nagyjából azért szoktunk találkozni ilyen-olyan rendezvényeken. Szerintem, hogyha így elkezdünk vadul számolni, akkor se a DORA, se a NIS2 felkészülés, audit, stb. Hát nem lesz olyan jaj, de könnyen teljesíthető, de arra viszont fog adni egy jó nagy löketet, hogy ebbe lássanak fantáziát egyébként emberek, és ebbe eljussunk oda, hogy akkor juniorokat is lehet fölvenni, ki lehet őket képezni, el lehet őket ebbe az irányba lögdösni, tehát legalább lesz valami jövőkép belőle, és akkor ki fog belőle alakulni valami, ami majd nekünk is jó lesz. Én mindig azt szoktam mondani, hogy nem baj, hogyha valakit pentesternek ki lehet kupálni, mert addig mi is megyünk előbbre, tehát mindenki megtalálja a létrán a maga helyét, azért csak jobb lesz mindenkinek. Szolgáltatói kapcsolatok átértékelése. Hát erről is tudnék mesélni, hogy nem pont a NIS2 felkészülés kapcsán. Látom egymás után most már körülbelül ilyen 5-6 esetet, ahol azt mondja az ügyfél, hogy akkor ő most ki fogja rúgni ezt vagy azt a beszállítóját, lelke rajta, nyilván ez az ő döntése, meg úgy kell megoldja, hogy azért a szolgáltatásai működjenek, de legalább ideig is eljutottunk, tehát ki fogja kényszeríteni az emberekből ezt is.
Át fog alakulni a vállalati kockázatvállalás. Eddig azért úgy nagyjából jól letolta mindenki, vagy legalábbis a többség. Most majd ez is át fog alakulni. Az, aki rájön, hogy így fogja a bizniszét elveszíteni, ott, ahol az ügyvezető eddig is felelt a vagyonával. De most meg még le is írják, ugye, és hogyha ő kötelezett, akkor meg aztán depláne. Ez azért valószínűleg át fogja ezt is egy kicsit alakítani. Milyen jövőbeli kiváltások vannak? Én úgy gondolom, hogy ezek a szabályozások tovább fognak szigorodni. Ugye mondtam a GDPR-t potenciális példaként. Én úgy gondolom, hogy egyre több szabályozás fog megjelenni. Előbb-utóbb, miután a NIS 2-ben is most mindenki a különböző iparági adatbázisokba nyúl vissza, valószínűleg ezek a különböző iparágak majd eltérő módon elkezdenek ezekre reagálni, és előfordulhat azért egy bizonyos időtávlatban, hogy valamilyen saját szabályozásokat is megpróbálnak bevezetni. Technológiai innovációk, itt egy dolog jut eszembe, ugye most ami oda van írva, azt nem fogom elismételni, de emlékszem, hogy egy pár éve ment a nagy üdvrivalgás, hogy majd megszűnnek a jelszavak. Nekem személyesen volt egy élményem, ahol nekünk kellett vizsgálni egy amerikai cégnél ugye egy ilyen jelszó nélküli azonosítási struktúrát. Működött. Kétségtelen tény, hogy annak a buktája nem okozott volna egy akkora problémát, mondjuk, mint hogyha egy nagy energia termelőt mondjuk lábon lőnek. Tehát nyilván eltérőek a kockázatok, de úgy gondolom, hogy itt a számítási kapacitások növekedésével jó eséllyel egyébként ebbe is jelentős változások nézhetnek ki. Nem tudom, hogy hogyan, tehát hogyha valaki azt mondja, hogy most ezt az autentikációt hogy lehet megváltoztatni, nem tudnék nagyon okosat mondani. Biztos nem ez a no password megoldása, de valaminek muszáj lesz történnie éppen a kvantum számítógépek megjelenésével. Ugye mit érdemes a szervezeteknek csinálni? Hát ebbe sincsenek csodák, ugye meg kell próbálni rugalmasnak lenni, meg kell próbálni találni szakikat, akik mondjuk a ügyféltől mondjuk nem a szolgáltatóhoz akarnak elmenni majd dolgozni, mert kiderül, hogy ugye az ügyfélnél csücsül egy OSCP-s, és mondja, hogy hát ő neki már nagyon tele van a hócipője, nincs nálunk hely. Tehát nyilván ezek a folyamatok léteznek, de ezekre kell azért megoldást majd találni, tehát valószínűleg képzésbe ez majd nagyon sokat hozhat, és hát a szabályozásoknál mi most is ezt mondjuk a vállalatoknak, hogy valami olyan rugalmas szabályozó rendszert kell megpróbálni kitalálni, ami majd úgy könnyebben idomítható később más dolgokhoz. Ugye marha érdekes NIS 2-ben a magyar törvény jelent meg először, német kollégák, meg németországi ügyfelek is kértek tőlünk anyagokat, és tekintettel arra, hogy a 23. évi 23-as törvény egyébként megvan angolul, mert lefordították. A rendeletek kevésbé, de hát ugye az AI-nak ez nem akkora nagy probléma. Tehát elmúlt ez a ótvar régi Google fordítós problémakör. Hát érdemes megnézni, mert enyhén szóval nagyon sok a hasonlatosság. Úgyhogy körülbelül én úgy gondolom, hogy ezeket lehet így összefoglalni. Tehát még egyszer, számottevően nagy csodák nincsenek, de egész biztosan jelentős változások előtt állunk, és amit most így kóstolgatunk, az a mindennapjaink részévé fog válni. Köszönöm szépen a figyelmet!